Határozott közbelépés volt. Kanta elől sikerült elsodorni a labdát, és jönnek a diósgyőriek. Szeidió Csele. Hárman érkeznek. Wolffal az élen. Jó labda volt középre, mellé! Ketten is berúghatták volna a meccs első helyzetét a harmadik perc elején. Szeidit meg tudta tolni a labdát, jól tette be. Itt egy luk, és aztán egy rossz befejezés. Elek lehetett volna az első, aki befejezi az akciót Szeidi beadását követően. Aztán ott középen ugyancsak még így is nagy helyzet maradt ki, hogy Elek lukat rúgott. Persze ő talán elsősorban az előkészítésekért felelős. A 8. perc elején nagyon jó tekeredő szöglet. Hoppá! Ezek szerint akkor Diósgyőrit ért a labda, bár itt a távolból úgy tűnt, hogy ez egyáltalán nem volt biztos, hogy nem MTK játékos fejéről ment ki, de innen tényleg látszik, hogy jó ítélet született. Két MTK védő közül sikerült Fernándónak még megemelkedni. Azért Góhér szöglete milyen jól jött, itt lehet látni, hogy kanyarodik, csapódik be a labda az ötés fele, aki innen akár kapura is sohinthatja. 3 ember kér Hegedűs a falba. Tisza meg szíve szerint nem kérne a falból. Egyedül ő maradott. Azért Góhérról se feledkezünk, meg ott nézelődik, hogy van-e rés, de aztán csak Tisza lövi, nem rossz. Gól! Hogy lőtte ez be Tisza? Hajszál pontosan a kapufa mellé, 10. perc, és vezet a Diósgyőr. Ennél jobban ez nem létezik, hogy bárki rúghatta volna. És Tisza is tudja, hogy hova kell kimenni ünnepelni. Na, hogy a legfanatikusabb szurkolók előtt gyűjti be a bókokat. Pont oda a kapufához. Remek lövés. És hogy repül érte pedig Hegedűs. Lehet, hogy egy csöppet későn indult, de nagyszerű a lövés. Nem lehet odaérni, azt mondom. Tessék, lehet engem ünnepelni. Fernándó kezdben a visszaszerzett labdával. Takács. Gosztonyi, az jó. És nagy védés, Hegedűs. Megigazított a Gosztonyi, aki azért szívesen húzódik befelé is, mert nem mindig kap a vonal mellett labdát, és jól lőtte el. Bukmér mellett megtolja, befért volna a sarokba. De itt most a csapat egyelőre úgy tűnik, hogy kárpótolja őket, hiszen megvan a vezetés Tisza szabadrúgás góljával. És Tisza megint át tudja venni a labdát. Huha, komoly csel. Más kérdés, hogy azért volt segítség Hidvégi. Nézzük meg még egyszer. Óriási volt a Rakovics. Jó indítás volt, Góhér teszi oda, majd kapná vissza Szeiditől. Szép játék, Góhérbe középre. Pont 3-1-nek se jó. Így is a lövés azért veszélyes, Gosztonyi. Szeidit és Góhér dicsérte az előkészítés. Más kérdés, hogy itt egy jobb visszagurítással lehet, hogy nagyobb helyzetet lehetett volna csinálni. Gosztonyi a gyengébbik lábával is azért előtte egyből. Kanta szöglete jön, jó fejes, csak nem elég erős. De lehet, hogy úgy kellett volna fogalmazni, hogy lehetett volna jobb fejes is. Ebben több volt talán. Igen, ahhoz képest, hogy milyen tisztán volt, most nézem csak. Föladta a labdát. Karami József. Könyves. Zsidai. Nincs les, Kanta egyenlített, kiszolgál inkább, és 11-es. És ha 11-es, akkor ebből akár piros lap is lehet, sőt annak is kell lennie. Kanta önzetlensége duplán is kamatozhat az MTK-nak.
Kiállítás és büntető. Vadász megy le. A Fradi ellen Vágit állították ki, most Vadászt. Tűnnek el a jobb hátvédek. És itt lehet látni, azt ítélte Farkas, hogy ugye hátulról egymásra lökte a két MTK játékos, Vadász. És ugye nem is rajta estek át, hanem ott Haneken. Nem, nehéz is eldönteni, hogy az amerikai fülsüketítő fügy, de megzavarja Kanta Józsefet. Múlt héten szabadrugásból betalált, most a 11-es, bent van ez is. Egyből csendesít Kanta József. 1-1. Ez ki az utolsó pillanatig kivárni, ott középen rogyasztott egy csöppet, de hát így aztán az erő elég volt, nem is kellett annyira helyezni Kantának. Nem tudta őt becsapni ribán. Újabb ívelés. Nagyszerű labda Tischler fejes mellé. Ez már a harmadik olyan alkalom a meccsen, amikor a két diósgyőri védő között helyezkedő Tischler tökéletes labdával találják meg. Zsida ívelte oda a fejére. Inkább fülelte, mint fejelt. Aztán Hanek ismét Tischlert tudta megelőzni, aztán Tischler talpon van, és most már nála van a labda. Megint Hanekkel ütköznek. Hosszú indítás Szeidi felé, hát ha majd egy villanás elég lesz. Jócskán várnia kell. Mostanság érkeznek a 16-oson belőle, vagy annak környékére a diósgyőriek. Jó labda, és ott a gól! Elek! 2-1, ember hátrányban. Vezet megint a Diósgyőr. Szeidi megvárta, amíg a középpályások beérték őt és az indítást. És nagyszerűen szúrt bele a beadásba Elek Ákos. Tisza után neki is megvan az első gólja bajnoki meccsen a Diósgyőrben. Szeidi kivár, és tudja, hogy melyik az a rés, ahova be kell passzolni a labdát. Itt azért csúnyán elaludtak az MTK-sok is belül. Elek pedig remekül nyúl hozzá, belsővel oda pörgeti a hosszú sarokba. Vadnait nem fogják megdicsérni, Wolfot pedig megelőzi a gólszerző. Higgadt befejezés a válogatott kerettaktól. És Elek már indít közben, amíg Kizsa Tibort és a gólörömöt nézzük. Nagy. Most igen. Kanta lövi be a kapu elé. De rosszul jött a kapus. Elek vágja ki. Ribánszki fájlalja is a kezét, vagy az oldalát, mutatja, hogy meg kell állítani a játékot, hiszen lehet, hogy ápolásra lesz majd szükség. Itt nagyot tarolt a kapus, a labdától messze volt, másokkal viszont tudott találkozni, leginkább Szeidivel. Jól fejelte le Szeidi a labdát Tiszának. Wolf mellett jó a kígyózás, Tisza lő mellé. De hozzáértek, szöglet. Jár a pacsi Szeidinek, aki megint jól készített elő. Először az MTK cserél, Könyves helyére jön Valajti. Úgyhogy ugye nincs már embere Kizsa Tibornak. Kanta lő közben, kapufát is érinti a labda. Nincs egyenlítés. Szóval Szeidit most már valahogyan életben kell tartani, ha nem megy, akkor kettős ember hátrányba kerül a Diósgyőr. Nagyon érdekes helyzet egyébként.